az első teszt videónk, és arra gondoltunk, hogy ezt a teljesen újonnan épített Fusion-t fogjuk kipróbálni egy scrap metalban. Itt az elejét látod, ha nézel ezt a videót, a hátulja majd én leszek, nem sokára betölt. Mi a Battle Hunok vagyunk, Battle Hunok, és hát ha minden jól megy, nem sokára játszani fogunk. Ez a gép ez önmagában is történelem. Kötődünk a kerekekhez, a szemekhez, ugye már több éve játszunk ezzel a játékkal. És várjuk a... Sokára elmegyünk kamerát vadászni, hogy még több szemünk legyen. És már indul is a játék. Úgyhogy mindenért elnézést kérünk tőled, ha nézed ezt a videót, hangra, képre, mindenre, csak próbáljuk behangolni a technikát, hogy milyen is legyen. És már ott is vagyok. A Betyó rám fordul. Én itt egy darabig tájoltam, nem nagyon tudtam, hogy hol keressem. Minimapot nem néztem. És hiszem talán itt, nem az első Fusionünk, ennél azért volt már gyorsabb összekapcsolódásunk is, de ezzel a Fusionnál ez a legelső karika, amit láttok. Fel is kapcsoltam a kameleont. Világ legjobb dolga a láthatatlan Fusion. Tekintélyes 60 km/h felé fel sikerült gyorsulni. Ez azért már korrekt, és első áldozatunk kapott egyből egy duplát. Egyet nem nagyon tudtam, de ennek most örültem, hogy ez a Jupiter elkerül minket, és Kameleonnal jött egy dog, akinek egyébként nagyon nagy szerencséje volt, hogy itt látjátok, hogy hátulról nekünk jönnek, és nekem ennyivel elcsúszott a lövésem. Amúgy nagyon csúnya világ lett volna rá, ha ezt betalált. Sajnos így nem talált be, és nagyon nagy előnyre tetszett. Azért mondjuk hátát egy kicsit megvakartad. Ja, csak ugye a kabint, az jobb találat lett volna. Nem így volt, és végül a menedékes végzett velünk. A csapat csak feltétlenül remekelt, nem tudom mi olyan nagyot hozzátettünk volna, bár arra jók voltunk, hogy golyófogónak, hogy addig dolgozhattak volna. Egy páran el voltak velük foglalva is. Hát itt a vége, ez volt a tesztköre ennek a Fusionnek. Ja, 60 ponttal a negyedik. Na, örülök, hogy megnézted. Mi megyünk is.